hogy másnap elhoznám a mennyasszonyomat bemutatni. Ez nagyszerű. Megjelenik egy pasassal, mondja a papának, hogy papa drága, hát itt van a mennyasszonyom Béla. Öregkó néz, azt mondja, hát nem egy tipikus zsidó néz. Na, hát te ismertek, csak hogy zárójelbe, és hát tényleg egy szép sudár leányzó. Én csak most rád készülve tudtam, hogy ő modellkedett is. Modellkedett is, igen. És még attól féltem az elején, hogy mikor találkoztunk, a zebra másik oldalán jött szembe, és attól féltem, hogy egyszer az lesz, hogy jön velem szembe, és hogy ott hagy, de ezt meséltem már neked itt ezeken a deszkákon, igen. Hogy amikor hazavittem a fényképét apáméknak, hogy adagoljam lassan a családnak, igen? Apám nézte a fényképet, Tibik el se fog kapálni. És van egy másik, mikor a disznóvágás csúcspontján nagyanyám a belező horrorfilmeket megszégyenítő jelenettel, zombi horrorfilm, ül a Ganajdomb tetején, és így pucolja a belet. És apám nézte, látott, Tibike, ilyenek nem futkoznak a West Endben, nézd meg öreg anyádat.